Különleges alkalom ilyen az, amikor a hóhért akasztják. Új projektet fogunk elindítani, be lehet majd küldeni videókat, kielemzem őket, visszaküldöm, és még esetleg néhány tanácsot is tudok hozzáadni. Aki nem tud ide eljönni, annak ez is segítség lehet egyfajta online síoktatás jellegű művelet keretében. De hát ne azzal kezdjük, hogy bárki, aki bekerült a képernyőre, áldozattá válik egy elemzésben. A múltkor föltettem egy videót, és ebbe a videóba szeretném, hogyha belenéznénk. A videóról jót és rosszat is kaptam. A jóban azt mondták, hogy nagyon szépen dinamikusan fut a síléc, jók az élszögek. A rosszban pedig hát észrevették azt, hogy van benne egy csomó hiba. Nyilván tudatosan egy olyan videót választottam ki, amelyik egyébként adott alkalmat arra, hogy elemezgessünk. Nézzünk bele! És akkor mindjárt kiderül egy-két részlet. Szerintem tanulságos lesz. Szeretnék egy bizonyos hibára, egy bizonyos hiba okára rávilágítani, ugyanis nagyon sokszor a hiba az nyilvánvaló, látjuk, de az oka az rejtett, vagy legalábbis annyira apró és korábban történik az időben, hogy érdemes belenézni. Sokat tudunk tanulni egy ilyenből. Önmagában a sílécet nézve azt láthatjuk, hogy állandó sebességgel, lendületesen halad, nem látunk megtorpanásokat a lécben, nagyon szépen fölveszi az íveket. Tehát bármelyik kanyarba állok bele, be tudom rajzolni azt az ívet, amin a síléc haladni fog. Nem csúszik le róla, nem torpan meg, nincs fékeződés benne, hanem igazából sikerült a síelés közben a sílécnek a sebességét fenntartani. Ha lehet, akkor a síléc sebessége állandó legyen. A síelő sebessége az más, ahogy lefelé haladunk a lejtőn, de ahogy a síléc megy, abban lenne egy állandóság. Minden egyes megtorpanásnál biztos, hogy testtartásilag valahogy igazodnunk kell hozzá, azt meg kell oldani, ez problémát jelent. Ha lehet, akkor ne állítsuk meg a sílécet, mert amíg a sílécben energiai sebesség van, addig stabil, és addig kezelhető. Abban a pillanatban, amikor a síléc lelassul és megáll, onnét kezdve el fogja veszteni a kezelhetőségét. Ha jól kezeljük a lejtőn, élben van forgatva, akkor nem fogunk túl nagy sebességgel rombolni. Viszont szinte minden egyes kanyarban azt vehetjük észre, hogy az ívkülső sí megnyílik, lecsúszik. Tulajdonképpen olyan, mintha a külső sí elveszteni a terhelést. Ráadásul ebben a fázisban most állítottam meg, nem csak, hogy kicsúszott az ívkülső sí, hanem a vál pedig beesett pont ellenkezőleg. Tehát olyan, mintha egy kejfejjancsiként megborult volna a síelő, a forgáspont pedig valahol a test középpont környékén van. Én azt érzem a saját mozgásomon, hiszen én síelek a videón, hogy a mai fejemmel sokkal nagyobb élszöggel, sokkal jobban rá tudnék menni a kanyarra. Itt egy kis tartalékot érzek. Honnét származik ez a tartalék? Pontosan onnét, amit most látunk. Tehát amikor a síelő azt érzi, hogy nem stabil a sí, mert el tud kezdeni megcsúszni, akkor kevesebbet fog vállalni a kanyar középpont felé, kevésbé fog nagy élszögre rámenni, hiszen már a kisebb élszögnél is ott volt a megcsúszás élménye. Nincs meg a bizalom a sílécben. Jogos egyébként. Most volt egy olyan pillanat, amit érdemes megfigyelni, egyébként azt mondta, hogy a síléc ne torpanjon meg. Ott van mögötte a nagy spritz, amit kivert a síléc, mert ahogy kicsúszott, meg is torpant egyben. A síléc megállt, és a síelő pedig előre ment. Lehet látni, hogy van egy előrebukás a felső testben. Ez körülbelül ugyanolyan, mint hogyha görkorcsolyázol, és a kori beleakad egy kavicsba, és ugye ahogy megakadt a kavics, az ember bukik előre. Ez történt itt is. Két sílécnek a nyomát, ha nézzük, akkor széttartanak a sílécek. Tehát azt láthatjuk, hogy a csőrük távolodott, ő egy szűkebb sugáron megy pillanatnyilag, mint ő. Mindig kell gyanakodni arra, hogy ha a két síléc V alakba kinyílt, akkor nem biztos, hogy a külső ment nagy arányban kifelé, lehet, hogy az ívbelső ment sokkal inkább befelé. Az ívbelső sínek a szokása az, hogy bekúszik az ember alá. Hiszen az ívbelső agresszív élősí nagyon tud görbülni, nagyon-nagyon el tudja kapni a sugarat. Hogyha rövidebb sugára kerül, akkor hiába indult távolabb tőlem, a rövidebb sugár miatt gyorsabban jön a test alá, mint ahogy a test ment vele együtt. Ez egy stabilitási probléma egyébként, erre fogunk kitérni nem sokára. Tehát amikor a síléc bekúszik magunk alá, akkor V alakba megnyíltak a lécek, nyilván akkor viszont egy idő után ez élszöget fog veszteni, és minden egyéb problémát is tud okozni. Ha most megnézzük a síelőt, akkor tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy elégedettek vagyunk azzal, amit csinál. Párhuzamosak a sílécek. Amikor ránézünk egy síelőre, ami nagyon fontos, hogy ha lehet, a sílécek is párhuzamosak legyenek, és az alszárak is
párhuzamosak legyenek, távolságot mérek a térdek és a bokák között, akkor ez nagyjából stimmel. Tehát most még itt jók vagyunk. Ugye ez még nagyon a bekormányzás eleje, tulajdonképpen épp hogy az élváltás után vagyunk, tehát ha most megnézzük azt a nyomvonalat, amin a síelő haladhat, valahonnét innét érkezett a síelőnk, ez lehetett itt valahol az élváltás. Még nincsen terhelés a síléceken, vagy nagyon-nagyon csekély a terhelés a síléceken, tehát igazából nem jöttek meg azok az erők, amik szétrángatnák a síelőt. Amikor terhelés nélkül beállítgatom a dolgaimat minimális izomfeszüléssel, akkor még minden rendben van. Az a kérdés, hogy az az izomfeszülés, amit most használtam az élváltásban, vagy az élváltás elején, az jó lesz-e, jól becsültem-e meg ahhoz, ami érkezni fog valódi erő a kanyar középpontjában. Nézzük meg, hogy mikor történik ez a lecsúszás. Minden egyes kanyarban a kanyar csúcspont környékétől csúsznak meg a sílécek. Itt még rendben van, és ott meg van nyílva. Itt még, hát ez mondjuk x-elt volt egy kicsit, itt meg kicsit korábban történt, itt nagyobb is lett a hiba. Hamarabb jött meg az erő, de ezen a részen megint a kanyar csúcspontnál, itt még rendben van, és most nyílik meg. Rendben van, és most nyílik meg. Miért a kanyar csúcspontnál történnek ezek a bizonyos nyitások, a lecsúszás, az ív külsősi miért akkor veszti el a terhelést, vagy a tartást, és miért akkor indul el befelé a test alá bekúszni ugye az ív belső, hogy most is látjuk? Azért, mert a legnagyobb terhelések, a legnagyobb erőhatások a kanyar csúcspontján érkeznek meg. Hogyha nem voltak jól előfeszítve az izmok, akkor kapja szét a testet. Azt mondtuk, hogy tulajdonképpen ahol a síelő bekerült, még elfogadható a helyzet, tehát nagyjából párhuzamosak az alszárak, nagyjából párhuzamosak a sílécek, azért ha jól megnézzük, az a nagyjából párhuzamosság folyamatosan romlik, tehát itt még párhuzamos volt, most már lezáródtak az alszárak. A síléc még párhuzamos, de az alszárak már egyértelműen összefelé tartanak. Most nézzük meg a két boka és a két térd közötti távolságot. Az előbbi 1-2 centi eltéréstől eltekintve most már azért ez egy jelentős különbség lett. Tessék megfigyelni magát a sílécet, az alszárat és a térdet. Itt még mindig kb. Jó, és most fog történni egy hirtelen váltás. Nézzétek csak. Tehát ez az a pillanat, amikor megérkeztek az erők, és ezek alatt az erők alatt az ívbelső sí hirtelen radikálisan rövidebb rádiuszra került. A radikálisan rövidebb rádiusz az azt jelenti, hogy egy jelentős erő alakult ki rajta. Erre mondhatná valaki azt, hogy túl sok terhelés van a belső sín. Nem az a baj, hogy túl sok terhelés van a belső sén, sokkal inkább az a probléma, hogy a belső sén nem volt megtartva. Tehát, hogyha megfigyeljük, hogy mi történik, a síléc csőre elindult egy rövidebb sugáron befelé, és ez egy csavaró hatást gyakorolt a sípcsontra, ő a sípcsontunk, mégpedig pont ellentétesen a sípcsontot megcsavarta erre. Tehát amikor az egyik oldalát megcsavarom, akkor spirálisan fölviszi a terhelést a sípcsont a térd irányába, és ezért a térd leixelt. Ennek van még egy oldala, ez maga a combcsontunk. A comb volt az, ami képes volt befelé menni, tehát amikor azt mondjuk valakire, hogy a térde x-elt, itt a két térd közel van egymáshoz, tehát tulajdonképpen a lábai X-ben állnak, akkor nem a térd X-el, hanem a combcsont X-el. Az azt jelenti, hogy a csípőizületben nincsen megfogva a combcsont, hiszen a combcsontnak az elmozdulási lehetőség ez a csípő. A csípőizületnek vannak olyan izmai, amelyek képesek megtartani a combot egy egyenesebb irányban, így húzódnak ezek az izmok, és őnekik az lenne a szerepük, hogy a combcsontot ne engedjék oda menni, ahova ment, hanem meg kellett volna tartaniuk körülbelül ebben a vonalban. Ha meg tudták volna tartani a combcsontot és ellenállnak, nem engedik, hogy oda befelé tudjon forogni, akkor az alszár is megmaradt volna párhuzamosan, és a síléc nem tudott volna bekúszni, hanem megmaradt volna valahol itt, és az alszár és a combcsont pedig egy egyenes vonalba tudott volna maradni, és párhuzamosan tovább mennek az alkatrészeink. Hogy hat ez az ívkülsőre? Miért van az, hogy akkor az ívkülső csúszott le? Miért vesztett terhelést az ívkülsősi? Mert azzal nem tudunk vitatkozni, hogy az ívkülső viszi el a többletterhelést. Tehát nem úgy kell gondolkodni, hogy 100% terhelés van az ívkülsőn, és 0% az ívbelsőn, hanem valamilyen arányban oszlanak, tehát ezt azt mondták, hogy 50-50, meg 30-70, ez nyilvánvaló hülyeség, mert nincs ember, aki kimérje, nincs két kanyar, amelyikben pont ugyanez lenne, lesz 51-49, meg 80-20, folyamatos változás van, de a belsőn is van, meg a külsőn is van mindenképp. Van egy medencénk, az egy nagy csont, merevnek tekinthető csont.
A medencében van 2 darab csípőízületünk, illetve abba illeszkedik bele egy gerincoszlop. Lényeges, hogy a gerincoszlop és a medence valamilyen módon fixe meg legyen tartva, hogyha ez libikókázni, bocsánat, rosszul mutattam, tehát ez libikókázni tud. Ő egy síelő, hogyha ez nem stabil, és el tud mozogni, akkor egyszerűen az egyik láb nem fogja tudni átadni a terhelést a másik lábnak. Tehát itt azért kell a medencét és a gerincoszlopot pontosan stabilan tartani, hogy pontosan ezt a csomagot tudják stabilizálni. Na, akkor így érkezünk el ahhoz, hogy az ívkülső sí terhelése hogyan fog összefüggeni az ívbelső sí stabilizálásával. A következő hibákat láthatjuk itt. Ívkülső síről érkező terhelés el fogja találni a neki megfelelő csípőizületet. Meg fogja nyomni a medencét, tehát megemeli és fölnyomja. Ha megnyomta a medencét, a gerincoszlop is el fog tudni billenni. Annak a csípőizületnek, amelyik az ívkülső sírt tartja, kell stabilnak lennie, nem ugrálhat el. A medencének kell stabilnak lennie, a medence pedig csak és kizárólag akkor tud stabil lenni, hogyha a túlsó oldalon is rögzítve van. A külső oldalon borzasztóan nehéz rögzíteni a medencét, tehát megérkezik a terhelés a külső oldalon, és mi megpróbáljuk megfogni, de hogyan? Az első gondolat az lenne, hogy hát akkor terheld jobban az ívkülső sírt. De ez nem megoldás. Hogyan terheljem jobban? Nyújtsak rá? Eleve nem jó a teljesen nyújtott tér. Ha megnézitek, hogy milyen szögben áll most neki a tér, innét hova nyújtsam még, az már egészségileg is káros lenne. Tehát ugye ez megemelkedett, és ezért tanítják, hogy próbáljunk meg kifelé hajolni a kanyarból, de amikor kihajolunk a kanyarból, akkor meg a gerincoszlopot görbítjük meg, és nem érünk el vele semmit. Mert ha meggörbítettem a gerincoszlopot, attól még összeomlóbb lesz az egész test. A gerincoszlopot egyenesen kell tartanom, azt kell a kórizmokkal stabilan megfogni, hogy az semmiképp ne tudjon kimozdulni. Ez az egyik kulcsa annak, hogy a medence ne mozduljon el. A másik kulcsa viszont, hogy a túloldalon kell kontrollálni a medencét, mert hogyha a farizmokkal rögzítjük a combcsontot az ív belső oldalon, és nem engedjük azt a bizonyos elfordulást, amit az előbb felvázoltam, akkor tulajdonképpen a medence combcsont szöget az ív belső oldalon rögzítettük, tehát a medencét rögzítettük a combcsonttal összefüggésben, és ezzel adtuk meg a támpontot a túloldalon, ebben az egész billegős rendszerben, tehát amikor ez föl akar emelkedni, akkor nem biztos, hogy az a megoldás, hogy ezt nyomom le, hanem az, hogy itt megakadályozom az elmozdulást. Itt az a feladat, hogy az ívbelső sí, amikor elindul, akkor ne tudja kirántani az ívbelső lábat. Tehát tulajdonképpen itt nem az volt a hiba, hogy az ívbelső sí bekúszott egy hirtelen mozdulattal, ahogy ezt az előbb itt láthattuk, van ez a bizonyos törés, ahol az ívbelső egy borzasztó nagyot ugrik, és megcsavarja a lábat, hanem az volt a hiba, hogy a láb önmagában itt megcsavarható volt. Nem volt eléggé előfeszülve. Ez a lényeg az egész történetben, hogy az ívbelső sí kontrollja fogja megadni az ívkülső sí terhelhetőségét. Előfeszüléssel. Tehát a síelőnek kell tudnia azt, hogy mikor, mekkora erőre kell számítania, mert amikor megérkezett az erő, akkor ugyanúgy szétkapja, hogy most láttuk a videón. Ha elindulok visszafelé, láthatunk egy másik apró kis jelet, ő és ő nem stabil, X-elnek. Megint elkezdenénk a méricskélést, akkor a boka és a tért között már van egy eltérés. Nem tartja meg a síelő az élváltásban az ív belső lábát. Az ív belső lábnak nem úgy kellene állnia, hogy most áll, hanem körülbelül így. Tehát az a probléma valójában, hogy az élváltásban, vagy az élváltás előtt a völgyoldali, vagy most éppen a bal lábán látható farizmok nincsenek előfeszülve. És ezek a lötyögős farizmok okozták azt a problémát, hogy ebben a fázisban, amikor meg tudott ugrani a síléc, azért tudott megugrani, mert nem voltunk előkészülve rá. Ez nem pusztán annyi, hogy akkor most figyelnem kell, és akkor sikerül összeraknom. Ez tipikusan olyan, amit a sípályán borzasztóan nehéz összerakni. Idén sokkal stabilabban síelek. Pontosan ezeket a helyzeteket tudom megfogni időben. Ahogy elkezdek bemenni a kanyarba, az ív belső sínél nincs meg ez a kis megnyeklés, föl tudom venni az ívet vele. Amikor a szőnyegen gyakoroltunk, akkor erről beszélgettünk, mert ott könnyű volt ezt edzegetni, és az emberek szokták mondani, hogy olyan, mintha az agyamban lenne egy blokk. Tehát tudom, hogy mit kellene csinálni, tudom, hogy hogyan kellene megfeszíteni ezeket az izmokat, oda tenni a lábamat, de valami, mintha az agyamban nem engedni. Ez a havon triplán nem engedi, mert ott még éles helyzet is van. Tehát ezt úgy lehet megoldani, hogy az ember elkezd fölépíteni rá száraz edzés gyakorlatokat. Egy nagyon könnyű gyakorlattal elkezdjük egyáltalán a mozgásnak a jellegét megtanulni, egyre komplexebb, egyre nehezebb helyzetekben fölépítjük azt, hogy hogyan kell megtartani a farizommal ezt a külső oldalát
az évbeeső vagy völgylábnak. És amikor ezt sikerül összerakni, akkor egyszer csak kiderül, hogy ja, hát tudunk mi azért sokkal stabilabban síelni, és érdekes módon elkezd az ívkülsősí keményebbé válni, vagy nagyobb éltartást kap az ívkülsősink. Az egész videóból az a nagy tanulság, hogy nagyon sokat síelek, és mégsem állt össze a csomag. Azért nem, mert a száraz edzés része hiányzott belőle. Tehát olyan dolgot kellett volna megjavítanom a havon, amit a havon nem tudok megjavítani, mert nem oda tartozik. Amikor a száraz edzés részével összerakom ezeket az alkatrészeket, akkor utána bele kell menni abba, hogy hogyan kell a kanyart kialakítani, hogyan kell az élváltást összerakni, hogy a kanyarban hogyan kell viselkednünk, hogyan kell előre gondolkozni, de ez egy külön videó témája, amit majd nyilván egyszer még el fogok készíteni. Erre a speciális problémára pedig szeretnék készíteni egy másik videót, amelyik meg az Ozonski Fit gyakorlatokból mutatja meg, hogy milyen láncolaton keresztül hogyan tudjuk megtanulni, hogy hogyan stabilizáljuk a combcsontot. Ennek egyébként lesz egy olyan hozománya is, hogy a combcsont stabilitása az egyrészt az ágyéki gerincet is tehermentesíti, tehát jóval kevesebb derékfájás lesz, hogyha ezt megtanuljuk, illetve stabilizálja a combcsonton keresztül a térdet, tehát a térdben fellépő izületi kopások és túlterhelések is csökkenni fognak. Tehát két egyéb egészségügyi problémát is meg tudunk előzni, pusztán egy síntechnikai problémának a száraz edzéssel való korrigálásával. Ára ennyit, iratkozzatok fel, subscribe vagy feliratkozás gombbal, illetve küldjetek videókat, fenn lesz az ozonsking.com honlapon ennek a felülete, hogyan lehet ezt megoldani, és lehet akkor online videóelemzést kérni. Üdv mindenkinek, sziasztok!